Jövőnéző. Csevegés a tudományról. A műsor címe Jövőnéző. A stúdióban Palugyai István és Török Balázs. És vendégünk nem más, mint egy nagyon-nagyon helyes fiatal egyiptológus, Németh Bori, az ELTE kutatója, aki hát nem csak az ELTE-n egyiptológus, hanem Egyiptomban, aki nagyon sokszor járt már ott, Théba környékén, egy nagyon komoly területen kutatásvezető helyettes, és nagyon sok szeretettel köszöntelek, mert a műsorban még egyiptológiáról nem volt soha szó. Köszönöm szépen, nagyon örülök a meghívásnak. Beszéljünk akkor egyáltalán arról, hogy hát az egyiptológia az azt hiszem a régészetnek az egyik különleges ága, ha jól tudom, nem? Igen, ezt sokan így gondolják. És te így van? De. Na most, hogy van az, tehát ugye Egyiptom az mindannyiunk számára az ókori Egyiptom csodáiról híres, a piramisokról, a múmiákról és arról a fantasztikus lelet együttesről, aminek hát a különböző darabjai a világ nagy múzeumaiban is megtalálhatók, többek között a Szépművészeti Múzeumnak is van egy nagyon szép egyiptomi kiállítása, de te hogy kerültél Egyiptomba? Egyáltalán hogyan lettél egyiptológus először? Erről szeretnélek kérdezni. Hát a régészet az mindig érdekelt. Az ókor is, és a görög-római kor az túl késői nekem, úgyhogy valami korábbit kerestem, amikor így a felvételi tájékoztatót lapozgattam, és az asszíriológia az meg egy vágyott, de nem mégsem nyárt a végén, amikor döntenem kellett, úgyhogy így jött össze Egyiptom, azt hiszem. És mikor kerültél először, hogy is mondjam, szemközt ezekkel a csodákkal, magyarán mikor kerültél először Egyiptomba ásatásra? Ásatásra 2003-ban voltam először, Lufthurich professzor úrral, aki tanárom is volt az egyetemen. Egy szezont voltam a keleti sivatagban, ott egy izgalmas első ásatáson. Mi volt az első olyan élményed, ami ma is benned van, ami olyan, ugye olvastad a könyveket, tudtad az alapvető dolgokat, de mégis ott élőben gondolom ez egy egész különleges élmény lehetett. Hát most az ugrik be, amikor a kávézó asztalnyi szép könyvnek a borítóján levő félméteres fotóról a pici, ilyen 5-10 centis tárggyal találkozom a múzeumban, hogy ezek a léptékek, ezek úgy kiderülnek, hogy ami nagy, az pici, ami pici, az nagy, hogy mondjuk a Karnaki templomban a hiposztil csarnok az nem olyan kis bélyegnyi, hanem igen magas, és valamilyen, ezek a dimenziók olyan izgalmasak ott, hogy minden más, mint ahogy elképzeli az ember. De aztán meg pont olyan, ahogy elképzeli az ember, azt hiszem. Én elolvastam egy cikkedet, és ebből nagyon sok minden számomra is új volt, és ezeket majd végig akarom kérdezni. Ez Théba közelében egy ásatásról Ez maga Théba? Ott. Igen, vagy hát a Thébának az egyik részterülete, mert ott nagyon igen. sok ilyen ásatási terület van. Na most az ember úgy képzelné, hogy ott van a sivatag, valahol a Nílus mentén ott ez a Théba, és akkor ott ásnak az emberek, ott nincs semmi más, és csak ásnak. De a te cikkedből kiderült, hogy ugye itt hát nem most kezdtek ásni, hanem több száz éve folyamatosan ásnak, vagy ki tudja mióta, és bizony ott az emberek is ott laknak, tehát például volt egy olyan rész, amiben azt olvastam, hogy egy egész falut áttelepítettek az ásatások kedvéért, illetve tulajdonképpen egyfajta ilyen furcsa szimbiózis is kialakult, mert azok, akik ott maradnak, vagy ott élnek, azoknak a megélhetésének egy része az maga az ásatás. Szóval hogy is van ez? Tehát hogy képzeljük el laikusok ezt az egészet? Igen.
Hát pont így, hogy oda megy az ásató-csapat, beadja a kérvényt az ásató-csapat, ott kezdődik. Kinek? Az egyiptomi most már minisztériumnak, régészeti minisztériumnak. Legjobb esetben megkapja időben, akkor odautazik, és elkezd papírozni, ügyet intézni, és aláírásokat szerezni, meg adni, meg pecséteket. Ez most egy kicsit bonyolultnak tűnik, de tényleg az ember így megy irodáról irodára, és akkor egyszer csak úgy megnyílnak a kapuk, megkapjuk a kulcsokat, amivel lehet sírt nyitni, és hozzánk rendelnek egy inspektort, aki egy helyi megbízott. Egy szakember? Szakember, igen, most már szakemberek, akik ellenőrzik a munkát ott, minket is, meg a munkásokat is. A munkások pedig tényleg a falubéliek, akikkel együtt dolgozunk. És mi alapján választotok ki mondjuk egy helyszínt Egyiptomban, vagy pedig egyébként mondjuk egyiptomi szempontból miért jó, hogy külföldi régészek jönnek a saját kincseikhez? Azt hiszem az eredeti egyrészt onnan indult, hogy először a külföldiek érdeklődtek még régen. Utána pedig az, hogy a külföldieknek van támogatásuk, pénzük, amivel tudnak szerszámokat, technikai berendezéseket szerezni, és munkásgárdát fizetni. És hogyan választjátok ki a helyszíneket? A helyszín az pedig részben érdeklődés. A magyaroknál valahogy így milyen ergonomikusan alakult így az ásatás. Igen, hát az első sír az Kákosi László nevéhez tartozik, ez a Geutimes sír, ami domboldalunk alján van. Ez egy olyan dombocska, ami olyan, mint egy ementáli sajt, egy ilyen teleluggatott sziklasírokkal teli dombocska. Kompakt kis dombnak nevezzük, mert nagyon sok minden van benne, nagyon sok korszakból. És úgy mehettek tovább az ifjú titánok, később 83-ban kezdtek ott ásni. Az főnököm Fábián Zoltán Imre, ő is akkor kezdett ott fiatalként, és aztán 95-ben mentek tovább saját önálló ásatásokra. Egy emelettel feljebb, úgymond, egy hasonló sírt választott, ami a felirataik, az építészeti megoldásaiban is nagyon hasonlít. Most Bori, a Balázs az előbb egy nagyon jó kérdést tett föl, de egy átlagember ez még tovább tanakodhat, hogy milyen alapon. Tehát ugye ez egy domb. De honnan lehetett tudni, mondjuk Kákosiék ásatásai előtt például, hogy ezen a kietlen, mert ez nem egy növényekkel vastagon benőtt domb, hanem tényleg egy ilyen, ahogy Egyiptomot képeken látjuk, tehát egy ilyen sárgás, sziklás valami, hogy itt érdemes ásni. Azért látszódik ez az, hogy vannak ilyen bejáratok, amiket még a 20. század elején lezárt egy angol régész, vagy hát ő is egy akkori inspektor volt, és azt vette a fejébe, hogy megmenti a csúnya helyiek elől a fennmaradó sírokat, hogy abba ne költözzenek bele, meg ne mehessenek be az állatok, meg aztán valaki majd megkutatja. Tehát ez a terület, ez a téma. Hogy van egy csomó ilyen lezárt sír, és akkor van egy központ, akitől lehet kérni, hogy én ezt szívesen megnézném. De itt kik temetkeztek? Tehát itt nem fáraók? Hát az egy másik kérdés, igen. Nemesi sírok vannak itt. Hát tulajdonképp nagyon sok sírban ásatunk szinte egyszerre, és a legtöbben kormánynak
dohányzók a különböző korszakokból, és még számos címeik vannak, de hogy ilyen igen nagy beosztású emberek tudtak oda temetkezni. Egészen az óbirodalom óta van legalább két sírunk, ami úgy nagyjából az óbirodalom és az első átmeneti kor az olyan mondjuk 2500. Igen, 2000. Aha. De ezek, ugye, ahogy aki múzeumban jár és látott már egyiptomi leleteket, szarkofágokat, akkor azok úgy néztek ki, hogy ilyen hát szóval hogy néz ki egy ilyen, amit találnak? Hát van, ahol van szarkofág, van, ahol már nincs nagyon semmi. Már ellopták. Hát vagy ellopták, vagy átrugdosták ide-oda, nem kellett, elhordták egyik múzeumból a másikba, ki tudja. Tulajdonképp ez is egy része a kutatásunknak, hogyha megtalálunk egy tárgyat, azt úgy elhelyezni ott időrendi skálán, meg a történetét, hogy utána hogy kerül A-ból B-be. Na most ugye bejutnak egy ilyen sírba. Gondolom, ott van egy luk, hát nem tudom, tényleg van-e, vagy ez csak egy átvitt értelmű kulcs volt, de szóval bejutnak egy ilyen valamibe. Én egy valódi kulcsot ezek valódi kulcsok, tehát ezek igen, le vannak már zárva. Vasrácsokkal lezárt szóval bejutnak, sziklába vájt rendes termek. Úgy, van, ami üreg, az is van, de van, ami meg egy terem, tényleg aminek falfestménye van, és óriási lehet. Nagyjából lehet tudni. Bejutnak egy ilyenbe. És akkor mi következik? Mert ugye filmekről jól ismerjük, aki legalább látott ilyet, hogy bemennek, kinyitják a üreget, bejön a levegő, minden ottan tönkre megy, tehát hogy van ez? Hát először körülszaglászunk, hogy mik vannak ott, hozzászokunk a homályhoz, vagy behozzuk a lámpát, vagy összeillesztik a drótokat, és akkor lesz áram. Igen. Még egyelőre csak úgy nézelődik az ember. És akkor van a wow, mondjuk ezt még megelőzi egy jobb esetben egy kutatás egy-két könyvtárban, és akkor ott is van már egy ilyen fél wow, hogy miből is állhat ez, meg mit tudunk eddig erről, tudunk egyáltalán valamit, és akkor ezeket kiegészíti, ahogy elkezdünk bármit kutatgatni. Van, ahol ásatás van, ahol restaurálás, illetve minden valamilyen szinten szükséges. Most erre a dombon levő sír együttesre lehet valami jellegzeteset mondani, hogy ez például ugye az már kiderült, hogy ez egy nagy időtávot ölel át, tehát akkor a stílusok is változtak, de mégis, ha Egyiptom többi ásatási területével hasonlítjuk össze, akkor erre mit lehet mondani, ez egy rendkívüli díszes valami, itt különleges kincsek kerülhetnek elő, vagy ez egy olyan, hát itt is van valami cikk. István, hogy jól egészíteném ki, ez engem is foglalkoztatott, hogy mikor voltak utoljára abban a sírban egyébként, mondjuk, amit kutattok, vagy feltártok, vagy hogy... Mikor voltunk? Nem, hanem vagy előttünk igen, emberek. Igen. Hát Gondolom, szerintem közvetlenül előttünk voltak. Vagy folyamatosan szoktak lenni emberek, vagy ez a régészeti hatóságtól felmérő ember, vagy így már az ókorban elkezdték megbontani, igen, kipakolni. Jó szó. Mi is tulajdonképp azt csináljuk, csak ott hagyjuk a dolgokat. Igen. De akkor még mindig, hogyha már ennyien jártak ott, akár több évszázadot, még mindig van érdekes új dolog. Mindig van. Mindig. Például azért, igen. Mert beszakad a sírteremnek, a sziklateremnek a plafonja, és akkor ott egy ilyen síthalmaz lesz, kőtörmelék. Az eltakar aknákat, az aknák azok lemennek, és folyosókba, meg másik sírokba szakadnak át, azokat már abszolút nem látjuk a felszínen,
Úgyhogy mindig meglepetés, hogyha valamit úgy eltervezünk, hogy itt ennek kell lennie, akkor most vássunk itt. Itt van egy akna például, ezt idén csináltuk. 2 aknát ástunk ki, az egyiknek tulajdonképp eljutottunk a végéhez, de az is átszakadt a Dzsehutimes sírba, ami alattunk van, az egyik járatába, úgyhogy át tudtunk, majdnem pacsisztunk a lentiekkel. A másik aknál viszont összesen 2 hetet tudtunk az idén ásni, addig jutottunk, amíg a teremnek a boltozata elő nem bukkant, úgyhogy utána meg már be kellett zárni, mert haza kellett jönni. És ez is egy olyan terem, ami már egyébként ismert volt, és ott is jártak már korábban, vagy? Nem, ezek eddig, hát igazándiból a modern háznak az udvara alatt voltak egészen addig, amíg mi el nem vittük onnan a földet, meg a kőtörmeléket, meg a szalma töreket, amin a csacsik, meg a birkák mászkáltak. Úgyhogy az tényleg hosszú ideje be volt fedve. Vagy így Na most ez egy 2 dolgot is fölvett bennem. Az egyik az, hogy azt mondod, hogy 2 hétre el kellett jönni, mert haza kellett jönni. Na most utána mi van? Utána addig, amíg legközelebb nem mentek ti, addig oda senki nem mehet be, vagy utána jön valaki más, elkezd megint áskálni, tönkreteszi, amit ti csináltatok, vagy folytatja, de más irányban, amikor megint mentek, akkor ott vissza kell valahogy helyezni a ti, hogy is mondjam, kutatásaitokba a helyzetet, ez az egyik kérdés, a másik pedig az, hogy ha ez a modern ház ott van a csacsikkal, meg a nem tudom kikkel, azoknak gondol voltak tulajdonosai, azok meg mit szólnak ahhoz, hogyha ti ott az ő padlójuk alatt elkezdtek ásni? 2 kérdés. Mind a 2 nagyon izgalmas kérdés. Az elsőt, hogy ne felejtsem el, már elfejtettem. Hát, hogyha ott hagyjátok 2 hét után. Ha bezárjuk, akkor elvileg nem jöhet oda senki. Tehát és az a tiétek. Újra mi kérjük meg Igen. az engedélyt, és akkor így lehet folytatni az ásatást. Ez tiszta. A másik viszont az, hogy egyrészt már nem élnek azok az öregek, akik ott laktak, csak a fele ház egy ilyen toronyszerű, fehérre meszelt ház maradvány van a területünkön, amit Fehérháznak neveznek ott is, nagyon viccesen. A többit azt lebontották, volt ilyen kampányszerű házeltávolítás, ami több időszakban nekiestek úgy államilag, és akkor a falubélieket pedig eltávolították. A cikketben, hogy kvázi eltakarítottak onnan egy egész falut. Igen. Mit szóltak ezek a jó emberek ahhoz, nagyon hogy... szomorúak. Leginkább az idősek, mert olyanokat mondanak, hogy nem kapnak levegőt az új helyen, és akkor néha odafurikáznak egy családtaggal, és akkor ott úgy jobban érzik magukat, ha visszamehetnek egy kicsit a régi helyre, de és nyilván nem rázzák lakni az nem lehet. öklüket a régészekre? Nem, mert tulajdonképp úgy szimbiózisban élünk, hogy velük dolgozunk, valamelyik több családtagjukkal. Úgyhogy ez kapja a fizetését, igen, magyarán, tehát igen. akkor ezt elfogadták. Ez ilyen szezonális nyilván, hogy amíg vannak őszi meg tavaszi ásatások, főleg mindennek örülnek, ami munka. És az nem fordul elő, hogy amikor ti nem vagytok ott, akkor ezek az emberek, akiket ti szezonálisan fölfogadtok, oda visszamennek, és elkezdenek hát ottan keresgetni, és aztán a saját maguk kis... Ez nehéz, mert vannak őrök, akik a dombok tetején ilyen kis posztokon vannak, nem tudom, 6-7, 9-en váltják egymást naponta nagy karabélyjal, és akkor ők az őrei egy-egy területnek, úgyhogy ők is falubéliek. Tehát az egész egy ilyen összefüggő dolog. Lehet, hogy van olyan hely, ahova valaki vissza tud menni, és titokban ezt-azt csinálni, erről mi nem tudunk. És a környéken volt új felfedezés olyan szempontból, hogy esetleg ugye nem tudom, hogy milyen eszközökkel, de gondolom van ilyen talajröntgen, vagy ilyen talajszonár, amivel ugye föl lehet deríteni, gondolom annak van valami technikai korlátja, hogy meddig lát le, vagy hall le, és hogy
hogy ilyen szempontból így a környéketeken már így nagyjából tudott minden, ami tudható, vagy pedig így még derülnek ki új barlangok? Egyrészt viszonylag kevesen jutnak hozzá ezekhez a technikai, nem reveláció, hanem innovációkhoz. De a reveláció is jó, mert egy csomó mindent meg tud mondani, de valahogy kevesebben használják. Mi például nem nagyon tudunk. Tehát akkor, hogy fölkerekedek, és 2 dombbal odébb megyek, és ott esetleg nem látnak az őrök, biztos, hogy van mindenféle, igen. Hát a házak azok rátelepültek általában. Itthon is a Quincum ugyanez, hogy egy csomó minden az úgy derül ki, hogy ott nem tudom, nyitnak egy lakóparkot, és akkor ott muszáj megkaparni. Itt is egy csomó minden olyan, hogy a házak már nincsenek, akkor hozzájutunk ahhoz az információhoz, hogyha ki tudjuk ásni. Nekem nem, vagy hát ez egy olyan nehéz kérdés, hogy én szimpatizálok ezekkel az emberekkel, amit nem sok egyiptológus szokott, mert hogy a tudomány mindenek felett. Szerintem úgy együtt jó, hogy van tudomány is, meg vannak ezek az emberek, akik élőlények, érző lények, mi is és együtt valahol folytatását jelentik annak, hogy ott hajdanán is éltek emberek pár ezer évvel ezelőtt. Na most az érdekes, hogy amit az előbb már kérdeztem, hogy ugye amiket itt ezekben a termekben felfedeztek, ahogy mondod, hogy itt voltak festmények, tehát falfestmények, gondolom hieroglifák, tehát ilyen egyiptomi írásjelek, rajzok, ezek mennyire szépek, tehát ugye láttuk már a múzeumban a különböző egyiptológiai kiállításokon elájultunk. Ezekhez képest, amiket ti ástak ott Thébánál, azok milyenek? Hát egyrészt nekem minden gyönyörű, mint egy édesanya, úgymond. Egy ásató édesanya a gyermekét, a falfestményeket, amikor felfedezzük, akkor nagyon izgalmas, és nagyon hozzá nő az ember, és megkedveli. Nyilván nehéz hozzámérni egy csomó olyan sírhoz, ami ilyen fantasztikusan fel van újítva, vagy restaurálva. Igen, hogy vannak olyan sírok, amikben egy kicsit már omladozott a falfestmény, a szövegrésznél pláne, az mindig egy ilyen titkosan szerintem valakik elkezdik ki eltüntetni, hogy ne lehessen azt olyan gyorsan kideríteni, hogy itt mi van. De van, ami azért izgalmas, mert ilyen nincs, vagy páratlan ott a területen, hogy ilyen korai sírok vannak. Az egész thébai területen egy ilyen óbirodalmi központ kezd úgy kialakulni, vagy úgy Erről eddig nem tudtak? Vagy? Tudtunk, de talán 3 sírról volt eddig szó, és egy csomó ottani ásatás mondja, hogy jaj, hát mi is ástunk valamit, nézzétek meg, olyan, mint a tiétek, ó, tényleg, ez úgy pont szerkezetileg úgy néz ki, vagy valami kis részlet hasonló. Na most, Bori, tegyük föl, van egy ilyen sírkamra, amit föltártok, ami nagyon szép. Megkutattátok, az már ott van. Akkor azzal mi lesz? Azt ki fogja látni? Az valahova a nagy közönség elé kerül, vagy ott marad lezárva, és valahol fotókat csináltak róla, és aztán ennyi? Hát mi mindenképp dokumentáljuk, úgyhogy fotók azok lesznek, vagy vannak. A cél, azt hiszem, az egyiptomi hivatalnak a célja az, hogy legyen megnyitható a turisták előtt, viszont egyrészt nehéz oda feljutni. Vannak ilyen technikai problémák, hogy megy oda a látogató, hogy mit fog szólni egy ilyen félig romos területhez, ami nem úgy néz ki, mint a Tutankamon sír, vagy a Nefertári fantasztikus sírja, vagy
más. Itt inkább azt lehet érzékelni, hogyha van valaki, aki segít, hogy megmutatja, hogy itt ez a kaparás, ez azt jelenti, hogy akkor úgy összeáll, meg valahogy úgy megérzi az ember, hogy itt vajon, hogy működhettek a dolgok, hogy alakulhatott ki. Nem olyan melbevágó élmény. Akkor mielőtt elmegyünk zenélni, vagy tehát, hogy zene után folytassuk azzal, hogy milyen céljai vannak az Egyiptomnak ezekkel a sírokkal, illetve hogy hogyan lehet oda esetleg turistákat vinni, vagy hogy oda turisták mennek. A szünet előtt ott hagytuk abba, hogy milyen céljai vannak az egyiptomi kormánynak, vagy az egyiptomi régészeti minisztériumnak ezekkel a nyilván nem ilyen sztár területekkel, vagy sztár témákkal, hiszen nyilván, ahogy említette te is, nem egy Tutanhamon sír az, amin dolgoztok, de hogy nyilván ezeknek is van egyrészt régészeti tudományos értéke, másrészt nyilván egyébként más témákat, más gondolatokat lehet ezeken keresztül bemutatni. Hát néha nem teljesen tiszta, hogy mit gondol az egyiptomi régészeti hatóság arról, hogy mit szeretne. A legtisztább az, hogy a turizmusból él az ország nagy százalékban, és ezért mindent megtesznek, hogy lehessen egy új hírt közölni, hogy megnyitottuk a sírt, megnyitottunk 2 itt, 3 ott, ez tök jó, ha ezt meg lehet csinálni, csak ők nem biztos, hogy átérzik azt, hogy nem annyira látványos, vagy nagyon sok forrásba kerül, hogy olyanná tudjuk varázsolni azt a sírt, hogy legyen padlózat, meg lehet takarni plexivel, bevezetni a LED világítást, akármi, most csak így néhány példát mondok, ami úgy szokott lenni, amit mi az ásatásra tudunk költeni, abból nagyon nehéz egy ilyen projektet véghez vinni, amit ők elvárnának, hogy a végén ez van. Ez is feladatotok lenne, hogy ti mutassátok be? Nem tudtuk, hogy ez az, de úgy tűnik, hogy ez most úgy egy ilyen irányzat van, hogy igen, hogy ugye átadás, átvétel legyen a vége az ásatásoknak. Nem csak ilyen termeket hoztak olyan állapotba, hogy az adott esetben be lehessen mutatni, hanem tárgyak is előkerülnek. Ezekkel a tárgyakkal mi lesz? Tehát ez a magyar régészek például, vagy bármilyen más külföldi régész elvihet ezekből, hazavihet múzeumba, vagy ma már mindent ott le kell adni az egyiptomi múzeumi hatóságnak? Az utóbbi igaz, úgyhogy mindent ott kell hagyni, amit kiásunk. Raktározni, amíg lehet, azt mi ott megpróbáljuk elintézni a sírjainkban. És vannak központi raktárak, ahova kicsit körülményesen, milyen konvojban, rendőri kísérettel kell beszállítani, és hatalmas regiszterkönyveket kell kitölteni, kis fényképekkel, szöveggel, mindenfélével, hogyha kiválasztanak tárgyakat, akkor az egy ilyen kicsit számomra szomorú feladat, mert akkor nagyon nehéz újra találkozni ezekkel a tárgyakkal legközelebb, hogyha rájövünk, hogy 2 év múlva kiástunk valami olyan tárgyat, ami lehet, hogy pont összeillik azzal, amit már beküldtünk, vagy be kellett küldeni. De most azt tudom, hogy a műkereskedelem az a világon mindenhol, hát egyrészt van egy legális része, és aztán van egy illegális része, és azt többször olvastam, hogy hát bizony ma is bekerülnek az illegális műkereskedelembe olyan egyiptomi tárgyak, amik ki tudja, hogy kerültek ebbe a illegális csatornába. Magyarán ez, amit te most mondtál, hogy milyen szigorúan kategorizálva a rendőrség, de hát azt is tudjuk, hogy ez Egyiptomban van, és hát az ugye nem a svéd etika alapján működik, tehát magyarán ezek a tárgyak
ból is gondolom innen elvisznek adott esetben dolgokat. Kérdés. Számunkra is kérdés. Nem nagyon tudjuk ezt követni, hogy mi zajlik a fekete piacon, azért az egy másik világ, azt hiszem, azt nem tudom, titkos rendőröknek kellene fel. Ezt gondolom, de mint régészek, ti már találkoztatok olyan dolgokkal, amire azt mondtátok, hogy hoppá. Amikor az arab tavasz forrongásai voltak, akkor Egyiptomban is sok mindennek lába kélt, aztán nagyon kedvesen visszahozták, például a nagy kairói, vagy hát az akkori egyiptomi kairói múzeumban kirabolták, aztán sporttáskába visszavitték a cuccokat. Ilyen érdekesek az egyiptomiak, hogy olyan nagyon lelkiismeretesek is, úgyhogy lehet, hogy valaki jobb belátásra bírta azt, aki a felindulásból valamit tenni akart. Ezt az ásatáson elvileg az inspektor megállítja, hogy ilyen ne történjen. Szerintem a munkások is ezért számolnak azzal, hogyha egy ilyen kis mellékkeresetre vágynak, akkor azt nagyon szigorúan büntetik. Mondtad az elején, hogy ugye ti nálatok nincs ilyen high-tech, tehát akkor magyarán csak a söprű, a kő, csákány, meg a ilyesmi, az, ami a fő kutatási eszköz? Ez a fő csapás, igen. Ha jön építész, akkor neki vannak műszerei, a restaurátoroknak vannak komolyabb műszereik. Tulajdonképp viszonylag egyszerűen meg lehet oldani sok mindent, meg ottani források vagy anyagokat is lehet szerezni, amiből... Magyar régészeti ásatás az gyakorlatilag csak ezen a területen zajlik már hosszú ideje. Most igen, 3 ásatás van jelenleg Thébában. Korábban volt a deltában is 2. Tehát a Nílus deltájában ott fent. Igen. Igazán, meg ez a keleti sivatagi, amit a Luft professzor úr vezetett, de annak ezt befejezte, úgyhogy annak vége lett. És ha azt kellene mondani, hogy a legnagyobb eredmény tudományosan, amiben eddig részt vettél, az melyik volt? Hát ez egy folyamatos, ez az ásatás. Ez az ásatás, és ennek értem. Na most az ásatás, arról mindig beszélünk, hogy milyen nehéz. Ti például ott hol laktok, és milyen körülmények fogadnak titeket ott a... Hát volt egy kvázi magánszállodánk, ahol sokáig laktunk, tulajdonképp 20 évig. Ez most azt is jelenti, hogy egy kicsit úgy lepukkant, ahogy jártunk ki az évek során, úgyhogy most elkezdtük a környező kiadóházakat is felderíteni, és az idén már ott volt egy Nílusparti házban volt a lakosztályunk, úgyhogy külön medencével. Ó, Istenem. És milyen idő van ilyenkor? Mikor voltatok konkrét? Mi most ősszel voltunk, október vége, november közepéig, majdnem egy hónapot. Ilyenkor tulajdonképp a legtöbb európainak ideális időjárás szokott lenni, most egy kicsit melegen indult, olyan 30 fokok is voltak, és a vége fele olyan kellemes tavaszias nyárelői időjárás volt. Ha valaki nem tudná, ugye Théba, ugye az Egyiptomnak az inkább olyan közepe táján. Igen, Kairótól olyan 700 kilométerre délre. De Luxortól meg jóval Luxornak a nyugati partja. A nyugati partja, igen. Na most
mik azok, amikre ott vigyázni kell? Tehát ugye vannak-e olyan veszélyek, amik a régészeket fenyegetik, mit tudom én? A fáraó átka. A fáraó átkán kívül mondjuk mit tudom én, skorpió, kígyó, stb. Voltak már skorpiók, eseteink is voltak, inkább egy munkásunkat harapta meg, vagy csípte meg egy skorpió, és akkor őt elvitték egy kuruzslóhoz, aki meggyógyította. Másnap már ott volt, úgyhogy teljesen, igen. De ez akkor szokott lenni, hogyha mondjuk visszaépítünk valamit vályoggal általában, és akkor ott dagasztotta az agyagot, és ott a nedvesség miatt előjött. Van egy lábatlan kígyó, az is többször már előjött. Lábatlan gyík akkor. Gyík, igen, de ők valahogy így hívják. Igen, ezek ilyen nagy, igen, ilyen, van egy oldalon, egy sík, egy ilyen bevésődés rajta, igen. Azoknak lehet, hogy nem teljesen ártalmatlan, van amelyik, de azért ők ismerik az ott élő állatokat, úgyhogy ők nem szoktak kegyelmezni egy ilyennek. Hát persze, mert az ilyen ha nem tud elég általában gyorsan. Nem szoktak, de mérges kígyó, kobra, meg ilyesmi. Az nem annyira, igen. Hát akkor nyugalom van. Ilyen és mikor mentek ki legközelebb? Hát mi általában tavasszal szoktunk menni, úgyhogy január vége, március közepe szokott lenni, egy másfél hónap. Úgyhogy már beadtuk az engedélykérvényünket a jövő évi szezonra. Mindig így egyesével kell meghosszabbítani, akár Egyiptomban, akár itthon, gondolom a forrásokat. Egyiptomba kell beadni. Aha. Itthon is vannak ösztöndíjak, meg ilyen kulturális alaptól származó tudományos támogatások, azok 4 évre szoktak szólni. Úgyhogy most abban éppen azt megkezdtük az első, vagy ezt a 4 évet. Egyéni ösztöndíjakat tudunk pályázni. Most csak a régi nevek jutnak eszembe, hogy Magyar Ösztöndíj Bizottság, meg nem tudom. És egy ilyen Tempus, bocsánat. Forrásnak milyen igényei vannak, vagy milyen feltételeket kell teljesítenetek, vagy milyen célokat határoztok? Sokat kell írni, mindenféle beszámolókat. Az elején nyilván egy ilyen tervezetet, hogy mit szeretnénk ezzel a pénzzel csinálni. Bori, ott ezen a dombon ott ástak, nem tudom, hányan vagytok ilyen magyar, amikor kimegy a magyar csapat? Hát mi most 8-an voltunk. 8, hát ez nem egy kis ország, kis csapat. Van, amikor 10 akárhányan, most egy kicsit úgy. Na most ott a domb másik oldalán mondjuk ásnak a németek 40-en, vagy a franciák 60-an, vagy a britek még ugyanannyian? Vagy hogy van ez? És ha jönnek az amerikaiak, akkor letarolják az egész dombot? 500-an. Hát a múlt században 500 ember munkással dolgoztak az amerikaiak pont a domb túloldalán. Az ilyen felfoghatatlan, hogy lehet azt bírni, úgyhogy lássa is az ember, hogy mi történik. Már a 30 ember is elég sok. Hát inkább nem is tudom, nem biztos, hogy nagy gárdával vannak a nagy nyugati expedíciók, hanem inkább nekik hosszabb szezonjaik vannak, általában októbertől áprilisig tudnak maradni, van egy bázisuk, ahol lakhatnak, meg ahol könyvtáruk van, meg Szóval a feltételrendszer az elég más, igen. De vannak most, ahol ti vagytok, ott a közelben más országoktól? Hát a mi domboldalunkon vannak argentinek, akik már jó régóta. Náluk pont volt tavaly illetve idén tavasszal egy ilyen átadás-átvételi procedúra. Részben megnyitották a sírjukat, nekik nagyon szép a falfestményük, az igaz, úgyhogy azt muszáj volt. Viszont folytatni fogják jövőre, és akkor a háttérben ott lesz majd egy restaurátorgárda, aki ott folytatja a munkáját, és akkor néha oda téved egy turista, aki úgy körbenéz, hogy
ilyen is van, hogy... És ennek örömére egy tangót járnak el. Igen, azt hiszem tényleg tangózik a vezető nőnek a fia. És hogyha nem lehet hazahozni onnan semmit, akkor ez igaz a magyaroknak? Mindenkinek. Csak minden Egyiptom tulajdona, amit ott kiás bárki. És nincs is ilyen ajándékozás, vagy bármi ilyesmi, mert hogy... Az már nem divat. Hát, hogy egy obeliszket vigyetek csak a főtérre, ilyet már nem csinálnak. Igen. Hát nem szoktak ajándékozni. A kiállításokat lehet szervezni, hogy azt átmenetileg be lehessen mutatni itt-ott, az is nagyon egy nagy feladat. Akár a szervezés, hogy azt gondolom konvojban hozzák, meg a biztosításnak a megszervezése, megfizetése. De egyébként ez egy nagyon jó kérdés volt, amit a Balázs föltett. Például az, hogy a magyarok most már több évtizede ott kutattak. Hát annak az eredményeiből bőven lehetne egy kiállítást szervezni, akár Budapesten. Erre volt valamilyen Eddig Kairóig jutottunk, ott volt a Thébai háromásatásnak a bemutatása, elég nagy anyaggal, mind a 3 helyről, és egy gyönyörű katalógussal. Pont ez a nehézség, hogy ahhoz kellene egy kis támogatás, hogy ezt meg lehessen itthon szervezni. Mondjuk de a szép csak művészetiben. Pénzről van itt szó? Szerintem az egy nagy löket. Igen. Nyilván az is, hogy most ki hogyan ér rá, mert a saját dolgait csinálja az ember, de hogyha lenne egy ilyen téma, akkor erre ráállnak. Ti is részt vesztek mondjuk, vagy részt vennétek mondjuk egy ilyen kiállításnak megszervezni? Hát gondolom, igen. Más nem is tudná megszervezni, csak ők. Igen, hát ebben a Kairóiban is írtam a katalógusba, előkészítettük a tárgyakat, becsomagoltuk, felküldtük, nem kellett végigutazni vele. De tegyük fel, hogyha Magyarországon lehetne ehhez pénzt szerezni, akkor Egyiptom ebben partner lenne, hogy azokat a tárgyakat, azokat a dolgokat, amiket ki lehetne itt állítani, azt kiengednék a kiállításra? Szerintem igen. Azért az is a végeredményben egy turista csalogató, hogy akkor így gondoltam, elhúzzuk igen. A mézes madzagot. Nem tök jól meg lehetne csinálni, hogy lenne nyilván gondolom egy ilyen konzorcium, aki és a kutatási anyagoknak egy részét még bemutatnák itthon, egy részét Egyiptomban, lehetne rá... Hát ez szerintem biztos lennének olyan cégek, akik ebben fantáziát látnak, hát ma már annyi ilyen kereskedelmi alapon megnyíló művészeti kiállítás van a városban is, hogy egy ilyenre lehet, hogy a Szépművészeti Múzeum csak a helyszínt adhatná, de a többinek a támogatását valamilyen cégek ott hozhatnák össze. Én szerintem ez nem egy légből kapott elképzelés. És hogy érzed, hogy mondjuk a 80-as években kezdted Nem ő, hanem Kákosi László. Bocsánat. Kákosi László is, és Fábián Zoltán is. Hogy akkor, hogy hát így a szakmai pályafutásod eddigi részében, hogy így több pénz van, vagy kevesebb pénz van így a régészet olyan szempontból, hogy így mondjuk visszatekintve 100-150-200 évvel ezelőttre gondolom, ott el lehetett hozni akár legális, akár illegális úton a műkincseket. Nyilván ez van most is, de nyilván már sokkal feketébb, vagy sokkal inkább ilyen csempészesebb témában, ami nyilván csinál egy ilyen fekete gazdaságot, de hogy ahogy említetted, ugye így legálisan, ugye mi, hogy nem lehet kivinni kincseket, és gondolom az egyiptomiak sem adják el a terán azokat, amiket megdolgoztak, hogy így ez így segíti így az egész munkát, vagy így jó irányba tereli. Nem azt akarom mondani, hogy nyilván, hogy a 10%-ot föltennének, nem tudom, eBay-re, akkor könnyebben lehetne finanszírozni a dolgokat. De hogy így erről így esetleg mi a véleményed olyan szempontból, hogy jó irányba halad-e így a piac, vagy hát így a régészet finanszírozása?
Azt hiszem, igen, egy kicsit, mintha úgy, hát nem tudom, nagyon sok változást nem érzékelek, őszintén szólva. Valahogy mindig ilyen egyik évről a másikra élünk. Nyilván az egy nagyon jó dolog, hogy vannak ezek az ösztöndíjak, azokat, hogyha pályázzuk, akkor általában sikerülni szokott, hogy már direkt egyiptológusoknak, kutatóknak van kiírva az egyik alpályázat, úgyhogy ez egy jó irány. Kicsit zenéljünk, és utána még jöjjünk vissza egész röviden, és akkor még beszélünk egy pár érdekes dologról, amit szeretnék megkérdezni. Most beszélgetünk itt a stúdióban, de a legfiatalabb egyiptológus kint várja az anyukáját, Momo, aki egy tünemény. Mennyi idős Momo? 11 hónapos és múlt. Már kint volt az ásatáson. Most kint volt velünk az ásatáson, a férjemmel együtt, úgyhogy így együtt tudtunk kutatni. Ő volt az egyik fősegédem. Mindent megkutatott, amihez hozzá engedtük nyúlni. Úgyhogy... Na most hova lehet még menni? Tehát ugye a magyarok itt vannak Thébánál, de ha Egyiptomot térképileg nézzük, akkor melyek azok a főpontok, ahol egyáltalán van még valami a egyiptomi birodalmak korából, amit lehet kutatni? Ugye ott van a Kairónál a piramis rész, igen, délen Asszuánnál van még, és még hol? Rengeteg helyen vannak ásató csapatok. Az egyik izgalmas a Szakkara, ott a gízai piramisok alatt, ahol ott is, az tulajdonképp egy külön téba-szerű. Így súlyban azt lehet mondani, hogy ott annyi külön csapat van, és annyi külön téma. És hát ugye volt Asszuán is, meg ahogy mondtad, a Deltánál is. Várható-e még, hogy valami olyasmit kiderítenek a régészek, amit egész egyszerűen eddig nem tudtunk az egyiptomi történelemből? Ez egy örök lehetőség. Amint egy porszemet tovább átraknak a régészek, már is kiderülhet valami új, úgyhogy ez Tehát még az is várható, hogy a tankönyveket át kell írni? Az simán, szerintem lassan érdemes, mert már egyrészt egy csomó mindent megváltoztattak a kutatók, meg úgy más szemlélet van most már úgy általában a világ szemlélet más, és lehet, hogy át lehetne gondolni egy csomó mindent, amit úgy ha egy alapnak mondatot, veszünk. mert ugye lejár a műsoridőnk, egy mondatban, mi az, amit szerinted át kéne már alakítani Egyiptommal kapcsolatban? Hogy a piramisokat a rabszolgák építették, az egy nagy tévedés. Úristen, ez egy külön műsort jelentene, igen, hogy kiépítették, akkor legközelebb. Hát minden esetre ma a jövő nézőben egy nagyon izgalmas témáról beszéltünk Németh Bori egyiptológussal, az ELTE kutatójával, aki Thébánál csodálatos dolgokat ás és ásni fog. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Mi pedig 2 hét múlva találkozunk. Palugyai Istvánt és Török Balást hallották. a viszonthallásra.